Jumbo! Sziasztok! Párduc volt, gorilla lesz, makákó is volt már, ezért ennek a videónak a főhőse a mindenki által ismert állatok királya, az oroszlán lesz. Simba! A Panthera leo tulajdonképpen a berber oroszlán volt, amely a vadonban kihalt, és fogságban is kihaltnak hitték, amíg az utóbbi időkben találtak egyedeket cirkuszi fogságban. Hivatalos előfordulási helye az észak-afrikai Atlasz-hegység volt Marokkótól Egyiptomig. A már sokat említett Carl Linnaeus egy Algériából Kassettina, vagyis Konstantin város környékéről származó egyedet vizsgált, amikor először leírta a tudomány számára a Felis leo fajt 1758-ban. A legtöbb afrikai oroszlántól eltérően a berber oroszlán hegyi ragadozó volt, mely az erdőségeket kedvelte. Amúgy az oroszlán alfajait főleg a méret, az élőhely és a sörény szerint különböztetik meg. A genetikai vizsgálatok szerint minden ma élő oroszlán egy kb. 55 000 évvel ezelőtt élt őstől származik, ezért egyesek minden afrikai oroszlánt egyetlen alfaj nélküli fajnak tekintenek. Azok, akik elismerik az alfajokat, pedig 17 alfajra bontják le, amelyből 4 alfaj teljesen, a nominális faj pedig a vadonban kihalt. A nominális alfaj a Linnaeus által elsőnek leírt berber oroszlán volt. A kihaltak közé sorolják az amerikai oroszlánt, az eurázsiai barlangi oroszlánt, a ceyloni oroszlánt és az 1860-ban kihalt fogföldi oroszlánt. 2017-ben egy csapat megbízott minden ma élő oroszlánt a Panthera leo név alá rendelt, vagyis a nominális név alá. Valószínűleg azért jelenik meg a Planet Zoo-ban is ezzel a tudományos névvel a szenegáli vagy más néven nyugat-afrikai oroszlán. Napjainkban oroszlánok csak Nyugat- és Közép-Afrikában és Indiában élnek. Korábban az európaiak mértéktelen vadászata miatt Afrika oroszlán állománya megcsappant, így halt ki például a fogföldi oroszlán is. Manapság a legnagyobb populációk Dél-Afrikában és a közép-afrikai Botswana, Angola, Mozambik, Zambia és a Kongói Demokratikus Köztársaság területein vannak. A kelet- és nyugat-afrikai populációk kisebbek, például jelen példányaink a nyugat-afrikai vagy szenegáli oroszlánok száma 20 000-re tehető. A berber oroszlánok valamikor gyakoriak voltak Észak-Afrikában, ezek voltak a legnagyobb termető oroszlánok, és a sörényük is nagyobb volt, mint más alfajoké. Az ókori Rómában a cirkuszi viadalokhoz berber oroszlánokat használtak, sokszor például tigrisek ellen, és általában a tigrisek veszítettek. Ugyanakkor a civilizált népnek mondott rómaiak barbári módon néha egy-egy cirkuszi műsor alatt akár 400 oroszlánt is halomra ölettek a gladiátorokkal. Ezek után nem csoda, hogy a berber oroszlán akarva akaratlanul, de kihalt. Ennek az alfajnak az utolsó vadon élő példányát Marokkóban lőtték le 1922-ben, ide vezetett a túlvadászása. Manapság néhány tucat berber oroszlán él fogságban, azok is többnyire keverékek más alfajokkal. 2005-ben egy tudós csoport nekilátott, hogy visszatelepítsék az oroszlánokat Észak-Afrika vadvidékére. A történelmi időkben éltek oroszlánok Európában és Ázsiában is, a Balkántól Kis-Ázsián és Közel-Keleten keresztül egészen Indiáig, sőt a barlangi oroszlán az időszámításunk előtti 5. évezredben a Kárpát-medencében is élt. Ez az első században halt ki utolsó élőhelyén Görögországban. Ázsiában a 20. század elején haltak ki egyetlen hely kivételével. Észak-Indiában, Gudzsarát államban van egy menedékük a Gír erdőben, ahol 1412 négyzetkilométeren kb. 600 ázsiai oroszlán él. Ezek amúgy perzsa oroszlánként is ismertek lehetnek. A Panthera leo persica nevet viselik, és a tudomány számára 1826-ban írta le Johann N. Meyer egy Perzsiából kapott bőr alapján. Meyer ugyanabban az évben a szenegáli alfajt is leírta egy Szenegálból kapott bőr alapján. 1843-ban a francia Henri-Marie Ducrot de Blainville írta le a nubiai oroszlánt Nubicus alfajként egy Egyiptomból Párizsba küldött nubiai példány alapján, ami a párizsi állatkertben pusztult el 1841-ben. 1843-ban a British Museum tulajdonában levő Gambiából származó oroszlánbőr alapján a brit John Edward Gray leírta a Gambianus fajt. 1924-ben az amerikai John Essep Allen írta le az Azandicus alfajt, amelyet Kelet-Kongóban ejtettek el.
A maróci, vagyis a Panthera leo maculatus egy kenyai állítólagos alfaj, amelynek foltos a bundája. Többet nem is sorolok, mert nagy a káosz alfajtéren. A kifejlett hímeket könnyű felismerni, mivel jellegzetes sörényük van, amely egyéves korukban kezd el nőni. Ez folyamatosan sötétedik, minél sötétebb, annál idősebb az oroszlán. Ugyanakkor a sörény mérete és színe függ a környezettől, a genetikájától, a nemi érettségtől, az egészségügyi állapotától és az éghajlattól és a tesztoszteron mennyiségétől. Valószínűsítik, hogy a sörény célja az, hogy védje a hím nyakát az átharapástól hímek közti harcok közben. Egyes nyugat-afrikai területeken sok hímoroszlánnak egyáltalán nincs, vagy csak jelentéktelen sörénye van. A tesztoszteron mennyiségével mindenképp kapcsolatban van a sörény, ugyanis a kasztrált hímek esetén csökkenni kezd. Az ázsiai oroszlánoknak ritkább, míg a hűvösebb éghajlatú állatkertekben levő oroszlánoknak általában vastagabb a sörénye. A fehér oroszlánok ritkák, vadon is kevés él, azok is csak Dél-Afrikában, kb. 200 egyed, mivel a színe nem segíti a vadászatot. Állatkertekben ritkábban szaporodik a fehér, ezért kihalóban van. Fogságban nagyjából 500 egyed él a világon. Az oroszlán testsúlya 150 és 250 kg között van, de az átlag valamivel 200 kg alatti. A nőstény kisebb, 80 és 180 kg között mozog, de itt is az átlag 120-140 közötti. Ettől függetlenül a legnagyobb mért hím 272 kg volt, míg a legnagyobb mért nőstény 185 kg volt. Nem is értem, miért ez alá teszik a lehetséges méretet, amikor már létezett példa nagyobbra is. Habár fogságban elérhetik a 20 éves kort is, a vadon 10-15 évig élnek. Az oroszlánok falkákban élnek, ahol a nagyobb részt az általában rokonságban álló nőstények teszik ki, kölykeikkel és fiatal hímekkel. A falkát egy hím vezeti, minden más hímet kizár a falka, amikor az eléri az ivarérettséget, ami 2-3 éves korukban történik meg. Ugyanakkor a falkát közösen védik minden idegen hím vagy nőstény betolakodótól. A vemhesség 110 napig tart, ezután 1 és 4 közötti 1-2 kilós kölyök születhet, a falkától kicsit távolabbi menedékben. Innen az anyjuk néhány hetente költözteti őket, hogy más ragadozók nehezebben találjanak rájuk. Az elválasztás 6-7 hónapos korukban történik, addig az anyjuk egyedül vadászik. Nem túl biztonságos időszak ez a kölykök számára sem. A falkából általában főképp a nőstények vadásznak csapatban, főleg zebrákra és kafferbivajra, de néhány falka rájött, hogyan tudja levadászni a fiatal elefántokat és a zsiráfokat. Általában a leggyengébb láncemet szemelik ki áldozatnak, az életképtelenebb egyedeket. Csúcsragadozó létükre az oroszlánok sincsenek teljes biztonságban. Veszélyt jelentenek a hiénák, a krokodilok, az afrikai vadkutyák és főleg más oroszlánok, de még a zebrák, a zsiráfok, a kafferbivajok, a vízilovak és az elefántok védekezése is végzetes lehet számukra. Van, amikor a fagyi visszanyal. Gyakran elkergetik a konkurenciát az azok által elejtett zsákmánytól, és a dögöt is megeszik, de ez fordítva is megtörténhet, ha az ellenfél elég nagy számban érkezik. Mivel az oroszlán macskaféle, ezért remekül lát a sötétben, így a falka éjszaka is hatékonyan vadászhat. A nőstény napi húsadagja 5 kg, a hím igényli a 7 kg-t. Dél-Afrikában voltak esetek, amikor az oroszlánok kifejezetten emberre vadásztak, de általában ez akkor valószínűbb, ha az oroszlánok éhesek és ember kerül a közelükbe. A minap láttam egy műsorban, hogy a szafarikon kocsikból nézhető, néhány pár méterrel levő oroszlánok általában etetve vannak és szoktatják őket az emberek közelségéhez, és ha valamelyik mégis kötekedne a bámészkodókkal, azokat eltávolítják, mert rosszat tesz az üzletnek, majd újat vásárolnak a helyébe. A Panthera fajok, vagyis az oroszlán, a tigris, a jaguár és a leopárd keveredhetnek egymással. Ilyen elmélet van például a Panthera leo maculatus oroszlán alfajjal kapcsolatban, amelynek a bundája foltos. Az egyik elmélet szerint a maculatus oroszlán alfaj, a másik elmélet szerint pedig leopárd és oroszlán hibridje. Amúgy a leopárd és oroszlán keveredését leoponnak is nevezik, mint ahogy a tigris és oroszlán keverékét ligernek vagy tigonnak. Általában a két faj nevét keverik hibridizáció esetén, úgy, hogy a hím neve adja az első részt, a nőstény faj neve pedig a másodikat. Az oroszlánok leggyakrabban a szibériai tigrissel keverednek, ezeket magyarul oroszgrisnek vagy tigroszlánnak nevezik.
Az ilyen hímek meddők, viszont a nőstények néha termékenyek, vagyis fajtiszta hímmel tudnak szaporodni. Habár Kínában nem honos, a kínai hagyomány szerint az oroszlán megóvja az embert a gonosz szellemektől. Innen ered a kínai újév oroszlántánca, mellyel távol tartják a démonokat és a szellemeket. A legendájuk szerint az oroszlán valamikor a kínai állatöv 12 kiválasztott állata közé is tartozott, de a Nefrit császára vagy az ég császára az emberek ellen elkövetett gonoszságai, vérengzései miatt száműzte őt, és a tigris lett az állatok királya, és őt tette az oroszlán helyett a kínai állatöv harmadik állatjegyére. Az oroszlán Sri Lanka nemzeti zászlaján és címerén egyaránt megjelenik. Az oroszlán a Sri Lanka szigetén élő őshonos nép a szingalézek jelképe, a szingaléz nép nevének eredete, ugyanis a szinga oroszlánt jelent. A helyi néphagyomány úgy tartja, hogy az első szingaléz királyok egyike, Vidzsaja herceg Szingabahu fia, akinek apja egy oroszlán volt. Amúgy a történelemben a népek mindig a vezetőik után kapták a nevüket. Az oroszlán ábrázolások széles körben elterjedtek a szobrászat terén is, ahol a méltóságot és a félelemmel vegyes tiszteletet érzékeltetik. Például a gízai szfinx egy emberfejű oroszlánt ábrázol. Sri Lankán az oroszlán kapun vezetett keresztül az út a Szigiriához, a híres oroszlán sziklához. A hely egyike Sri Lanka 7 világörökségének. Az oroszlán gyakran ábrázolják a kínai építészetben és szobrászatban is. A tiltott városban, a kínai császár palotájában is majdnem minden bejárat előtt 2 oroszlán áll őrt. A világon mindenhol találhatunk oroszlán szobrokat, ugyanakkor a heraldikában használt címerállat is, amely a hősiességet, a bátorságot és az erőt szimbolizálja. Így Magyarországon is nem csak a 19. századból, hanem sokkal régebről is. A középkori velencei állam címere is egy szárnyas oroszlán volt. Napjainkban is sok szárnyas oroszlán szobrot láthatunk, főleg a mediterrán környéken, ez általában a velencei fennhatóságot jelölte. Az oroszlán a leggyakoribb állatkerti nagymacska, de tiszta vérben csak ázsiai oroszlánt és a fokföldi oroszlán fogságban fennmaradt fehér változatát tenyésztik. Magyarországon szinte minden állatkertben megtalálható. A fehér oroszlán Magyarországon a Nyíregyházi állatparkban, a Szegedi vadasparkban és a Győri állatkertben és a Felsőlajosi magánzúban látható. Köszönöm, hogy megnézted! Ha tetszett a videó, nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára, ha még nem tetted. Ha már fel vagy, köszönöm neked. Esetleg megoszthatod másokkal is a videót, hát ha számukra is érdekes lesz. Ha ötleted vagy jó tanácsod van, vagy csak egyszerűen hozzátennél bármi érdekes információt, írj egy kommentet. Legyen szép napod!